Sziasztok! Én Renától vagyok, ez pedig itt a Xiaomi Smart Band 9 Pro, amit szinte minden téren fejlesztettek a 8-ashoz képest, lényegesen jobb lett nála, árban viszont ugyanúgy 35 000 forint maradt listáron. Hogyha egy nagy tudású, minőségi aktivitásmérőt keres az ember, gyakorlatilag ebben benne van minden, ami egy ilyen kütyűtől elvárható. Van beépített pulzus, véroxigén, stressz és alvásmérés, van beépített GPS is, illetve akár 3 hetes üzemidő. Mutatom, hogy milyen lett, kezdjünk! A kicsomagolás következik, a csomagban van egy TPU-szíj, egy kézikönyv, egy 2 pines töltőkábel USB-A véggel, valamint maga az aktivitásmérő óra egy fóliába csomagolva. A szíj mágnesesen bepattan a helyére, könnyen cserélgethető, és egyébként a Smart Band 8 Pro szíjával is kompatibilis, szóval ha már van ahhoz szíjad, ehhez is jó lesz. Egy csomó remek opciót kínál hozzá a Xiaomi, nekem is küldtek többfélét, ez a mágneses bőr különösen király, jól néz ki, puha és bárhogy beállítható, de van például hagyományos csatos bőr is, úgymond ilyen igazi klasszikus. No de nézzük meg közelebbről az eszközt, itt már is több fejlesztés megfigyelhető az előző generációhoz képest. Most már műanyag helyett alumínium kerete van, ami ilyen szép matt felületkezelést kapott. Maga a ház belül ugyanúgy műanyag, ott találhatjuk a szenzorokat is. Az összeszerelés minősége kiváló. Nincsen koronája vagy gombja, koppintással lehet felébreszteni a kijelzőt. Az üveg edzett üveg, és most 2,5D-s lekerekítést kapott a széleken. A vízállóság terén pedig 5 ATM-et kínál, úszni is lehet benne, és vízisportokat is tud követni. Egy picit nehezebb lett az alu miatt, viszont kisebb, mivel kisebbek a kávák, de a kijelző méret maradt a régi, így csak egy picikét nőtt a súlya, könnyű, kényelmes csuklón, bár ez már okos óra, mint sem aktivitásmérő méret. Színből egyébként 3 féle van, én ezt az ezüst színűt mutatom most meg, de van belőle fekete és rózsaszín is. Az üzembe helyezés egyszerű, mint a fajék. Mivel gomb az nincs rajta, először bekapcsolni úgy tudod, hogyha töltőre teszed. A Mi Fitness appra lesz szükséged hozzá, Androidon és iOS-en is elérhető, másodpercek alatt összepárosítható vele az óra, csak meg kell adni hozzá a szükséges engedélyeket. Mutatom, hogy milyen is maga az eszköz. A kijelző 1,74 hüvelykes AMOLED LTPS panel, 336x480 pixeles felbontással, 336 ppi-s pixel sűrűséggel, szuper éles képpel. A képfrissítés 60 Hz, így a görgetés kellemesen simának érződik rajta. Mivel kisebbek a kávák, sokkal minőségibbnek érződik, és egyébként, hogyha fekete alapú számlapot használsz, akkor eleve nem is látszik a káva. A kijelző sarka most kapott egy kis lekerekítést, az előzőnél sík volt az üveg, így viszont sokkal kellemesebb a suhintás érzet, mivel ilyen szuper lekerekített felületeket érint ez csak meg. A fényerő pedig a duplájára nőtt, 600-ról 1200 nitre, így már erős napsütésben is tökéletesen látszik minden, és természetesen a fényerő is automatikusan kerül állításra. Van Always On Display is, ez intelligens módon működik, hogyha például le van takarva, mert mondjuk hosszú ujjú ruha alatt van, akkor lekapcsol, hogy spóroljon az üzemidővel. Számlapokból elég nagy a variáció, a kijelzőt hosszan nyomva tartva lehet a rátöltött számlapokat cserélgetni, illetve a számlapok általában módosíthatók színben, vagy komplikációk is cserélhetők rajta. A Mi Fitness appban pedig rengeteg további számlap tölthető le, és miután letöltötted őket az appban, az eszközön már meg is jelenik az új számlapod. Remek a kijelző, éles a megjelenítés, szépek a színek, minden jó ezen a téren. Hardware terén idén sem közli a gyártó, hogy milyen chip van benne, vagy hogy mekkora a tárhelye, de ez egy zárt rendszer, ezekhez eleve nem is lehet hozzáférni, nem lehet az eszközre bármit is telepíteni vagy felrakni, így effektíven lényegtelen, hogy milyen gyártó terméke. A használati élmény az viszont jó, akadás és várakozásmentes, a widgetek, az appok tényleg várakozás nélkül responsívan működnek. Ami változott az az, hogy most egy sokkal kellemesebb, minőségibb rezgőmotor került bele,
ami az értesítéseknél jól jön, finomabban rezeg, nem zavaró. A hardwarehez valamelyest kapcsolódik az, hogy milyen szenzorok is vannak benne. Itt továbbfejlesztett alvás, valamint véroxigén és pulzusfigyelést említ a gyártó, utóbbi akár 15%-kal pontosabb, mint korábban. Van GNSS vevő, 5 csatornás GPS, így mobiltelefon nélkül is tudja logolni a kültéri sportokat, tehát hogyha sétálsz, futsz vagy bicajozol, nem szükséges telefon ahhoz, hogy ő lerajzolja, hogy hol jártál, bár azért én ajánlom, hogy a telefonnal kiegészítsd a mérést. A GPS-re 33%-os pontosságjavulást ígérnek. És természetesen van Bluetooth is, a legújabb 5.4-es szabvány, mellyel össze lehet kapcsolni a telefonnal, ez stabil kapcsolatot biztosít. A szenzorok által mért adatok pontosságát nyilván én nem tudom megállapítani, de nagyjából konzisztens értékeket látok, nincsenek furcsa kiugrások, így hobbi szempontból vagy trendek követésére szuper lesz. Van alváskövetés is, az viszont rendkívül pontos, nagyon jól eltalálja az elalvás és az ébredés idejét, vagy hogyha van éjjeli ébrenlét, azt is felismeri. Amitől pedig leesett az állam, hogy a szundit is automatikusan felismeri és méri, a napközbeni alvás figyelése még a 6-szor ennyibe kerülő Apple Watch-nek sem megy. A GPS az rendben van, hogyha a telefon adatait is használja, de anélkül például városban, magas házak között azért eléggé pontatlanul mér, de szabad téren viszont vélhetően nincsen vele probléma, viszont ezt nem tudtam kipróbálni a teszt alatt. De hozzáteszem, ennyi pénzért máshol beépített GPS nincs is. A szenzorok beállíthatók úgy, hogy folyamatosan egész nap mérjenek, ezeket érdemes is bekapcsolni, hogy tisztában legyél az egészségi adataiddal egész nap. Ami nincs, az az NFC, így fizetni nem lehet vele itthon. Az eszközről egyébként vezérelhető például a médialejátszó, zenék tovább léptethetők vagy megállíthatók. A funkciók közül hiányzik még a telefonhívások felvétele, csak elutasítani lehet hívást, vagy rövid SMS üzenet küldhető róla. Ezek az üzenetek az applikációban állíthatók be előre, bár nem tudom, hogy ez felróható-e, mint hiányzó funkció, mert ugye ez hivatalosan mégiscsak aktivitásmérő, és nem egy okos óra. Sportok közül több mint 150 féle van, amit tud mérni, ezeket a sportmenüből ki lehet választani és el lehet indítani. Érdemes őket átpörgetni, rengeteg féle van, de érdekes módon elliptikus trénert nem találtam, ami fura, mert az egy eléggé alapsport szerintem. Mutatom, hogy milyen használni. A kijelzőn alulról felfelé suhintva a menü jön be, ez lehet rácsos vagy listás elrendezés is, attól függ, melyik tetszik neked jobban. Felülről lefelé az értesítéseket láthatjuk, hogyha van új értesítés, egy piros pötty jelzi, de az értesítésekkel nem lehet mit kezdeni, csak nyugtázni és törölni lehet őket. A főképernyőn oldalra suhintva, akár jobbra, akár balra, pedig az oda beállított widgetek között tudunk váltani. Ha valamit elindítunk, akkor pedig balról jobbra suhintással lehet egyet visszalépni. A kezelése pofon egyszerű, mindenki számára intuitív lesz. Üzemidő terén igencsak acélos a készülék, nőtt az aksi mérete 289-ről 350 mAh-ra. A gyártó szerint 3 hetes üzemidőt tud kikapcsolt méréssel és kikapcsolt Always On diszpléjjel, 10 pedig Always On bekapcsolva, 8 pedig nagyon erős használattal. Én mindig minden mérést bekapcsolok, és az Always On display is aktív, így körülbelül egy ilyen bő 7 nap üzemidőt tudott nálam, kb. Napi 13%-os töltöttséget vesztett, úgy, hogy éjjel is használva volt az alvásmérésre. Ez javulás egyébként az előd 4-5 napjához képest, a konkurens hasonló tudású aktivitásmérők között pedig ez elég jó. A töltési idő 1 óra és 15 perc, teljesen lemerült állapotról. A készülékbeállításokat vagy a méréseket érdemes a Mi Fitness appból kezelni. A Mi Fitness appban 4 fül van alul, egészség, edzés, készülék és profil. Hogyha az egészségfülre megyünk, itt láthatók az óra mérései, ezek teljesen egyértelműen vannak rendszerezve. Ha rámegyünk egyikre, például a pulzusra, akkor láthatók a mérések időpontra lebontva, de ugyanez például, hogyha az alvást nézed, részletesen, könnyen értelmezhetően rendezi a mért adatokat. Az edzésfülre kattintva edzéseket lehet indítani, például futás, gyaloglás, bicaj, futópad, ugrókötél. Itt láthatók az edzéselőzmények, illetve az edzésterhelés is. Ha belemegyünk egy lezárt edzésbe, annak részletes elemzései is itt láthatók, szabadtéri esetén térképpel együtt.
A készülékfül pedig a csatlakoztatott eszközöket mutatja, ami most a SmartBand 9 Pro. Az óraszámlapok is innen tölthetők le, ezt már korábban mutattam. Az eszközt innen lehet és célszerű konfigurálni. Minden beállítás kezelhető innen. Értesítések, bejövő hívások, fitness funkciók, appok, ébresztő, emlékeztetők, mindegyik menüpontban további beállítások érhetők el. A widgetek és az alkalmazások sorrendje is beállítható ezen az oldalon, valamint a rezgetés vagy a készülékkeresés opciók is, illetve a szoftver is innen frissíthető. A profilfül az pedig a saját felhasználói profilodat jelenti, meg még néhány alapbeállítást. Egyébként az adatok Stravával, Google Fit-tel, Suntóval is összeszinkronizálhatók, iPhone esetén pedig az Apple egészség appba is beküldi a méréseit. Nos, ez volt a Xiaomi SmartBand 9 Pro tesztje. Egy remek kialakítást, szuper kijelzőt kapunk, van GPS, csomó fitness funkció és remek, hosszú üzemidő, valamint egy jó mobilos applikáció. Nincsen telefonhívás kezelés, nincsen mobilfizetés vagy apptelepítési lehetőség, ezekhez a funkciókhoz árban jóval feljebb kellene lépni. Hivatalos listaáron 35 000, de azért 30 000-ért is simán beszerezhető hivatalos forrásból. Ennyi volt az előd is, de ez minden téren javult, jobb a kialakítása, fényesebb a kijelzője, pontosabbak a szenzorok, valamint jobb lett az üzemidő. Az én olvasatomban ez egy SmartBand 9 egy nagyobb kijelzővel, így azoknak a vásárlóknak szól, akik a SmartBand 9 funkcióival egyébként elégedettek lennének, csak ott kicsinek tartják a kijelzőt, és azért fizetnének egy 10-15 000 forinttal többet. Te mit gondolsz róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj rá egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, ha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Köszönöm még egyszer, viszlát a következő videóban.